Én voltam a Wembleyben egy angol-magyaron, és én megérkeztem egy ekkora köteg papírral, amit több hete gyűjtöttem az angol újságokból, a magyar újságokból, és az akkori top 3-as angol tévés kommentátorok egyike ide leült mellém az összeállítással. És valószínűleg nem azért volt top 3-as kommentátor, mert annyira ünnepelték, hogy ő mondjuk készületlen, vagy nem fog tudni így idézni statisztikákat, hanem mert nem attól sztárkommentátor valaki Angliában, mert egyébként minden bedobásról elő tudsz szedni egy sztorit, vagy egy statisztikát. Ugye ez a rádiós stílus, hogy XY laposan teszi középre, amit ugye mindig Vitrei tanított, hogy úgy kell, hogy nem mondjuk el, hogyha háttal ülne a tévének a néző, akkor ne tudja, mi történik. Ezzel például hogy állsz? Szerintem az már szakmai hiba, hogyha a tévében azt mondod, laposan beadja, tehát az nem védhető, az egy hiba. Az nem tudja, hogy milyen csatornán közvetít. Igen. Hogy mitől lesz valaki rádiós, nyilván a túlbeszélés, az irreleváns momentumoknak akár csak említése, vagy ragozása, ugye erre iskolák vannak, megint csak nem akarok nagyon messze menni, de például ez is egy érdekes dolog tanulmányozni, hogy mi a standard közvetítési metódus Franciaországban, most csak mondjak 3 példát, Németországban és Angliában. Mondjuk közvetíted-e azt, amikor a saját térfélen van a labda, például a Magyar Rádióban, hogy a saját térfélen lévő labdát még a rádióban sem közvetíted, de a tévében mondjuk a németek meg se szólalnak. Igen. Tehát az, hogy a Tá és az Upamecano passzolgat a Bayern kapuja előtt, ez nem olyan esemény, amire egyetlen szót is pazarol a német kommentátor. Ezek kulturális kérdések. Ez amúgy baromi izgalmas, hogy mit vársz, hogy mondjuk egy német embert idegesítene az, ahogyan én közvetítek, vagy egy magyar elunná magát azon, ahogy egy német. Vagy mit szólunk ahhoz, mikor a franciák, mint a kocsmában ennek egymás szamába vág 2 kommentátor, és egy tracspartivá alakítják a közvetítést, hogy mire van füled, mi a jó, mitől leszel jobb, mint a másik. Ez annyira más sztenderdek vannak, hogy csak ezért hosszú válasz volt megint. Ez a válasz arra, hogy rádiósan közvetíteni. A franciák full rádiósban közvetítenek a tévében is, és ott meg az jó. Ne hallgassál ember, nem tetszik a meccs, is mondani való, de ne legyen csend, mondja egy francia. Igen. Vagy az olaszok, ott aztán... Igen. Ráadásul általában 2 vannak.